Végre bepasiztam. Gratulálok! És képzelje, egy orvos. Na, Csak hát kérdezte, hogy voltam-e szűrővizsgálaton, és hát persze, hogy azt mondtam, hogy voltam, de valójában nem voltam, csak imponálni akartam neki. lehet, hogy nála ez egy ilyen szűrő, hogy aki volt szűrővizsgálaton, az oké. De milyen szűrővizsgálatokra gondolhatott? Hát évente érdemes elmenni ményakrák szűrésre. Havonta kell mellvizsgálatot tartani magunknak. Hogyha esetleg talál egy csomót ebben az esetben, akkor orvoshoz kell fordulni. De emellett is el kell menni 35 év alatt. Minden évben mellultrahangra, 35 év felett pedig mammográfiára, és ennek a kiegészítő vizsgálata az ultrahang. Nagyon sok vizsgálat van még, de szerintem inkább kérdezze meg a hódolóját erről. Nagyon fontos az őszintesség. És tudja, a sebezhetőség az vonzó.